2, 1, start. Véletlenül szexi nézett ki. Fasza, akkor fölkészülés az indulásra. Miért 3 kapsz? Amikor startot mondok, mindenki padlógászra. Jó? 3, 2, 1, start. Ne hátrafelé nézzél, előre. Jó? Nem hátrafelé vezetsz, ugye? Ne izéljál, ne C-betűzzél. Előre Nem nézz. 20 FPS-en van, basz, nem lesz az Kerül jó. a hirtelen manővert, jó? 200 km legyen meg legalább a felszálláshoz. Nem, Lótex amíg orrot egy kicsit feljebb. Kicsit kijebb amíg én el nem emelem a A gépet, addig tudszakot senki. próbáld meg kerülni. Jó? Elemelem. Jó, Tóművet ne felejtsd ebben. ebből már nem lesz crash. Jó, repülünk szépen egyenesen, jó? Emelem föl. Kerüld a hirtelen manővert, húzd be a futóművet. Hát Tomka, szedd már össze magad. Nagyon jó. Az előtted lévő gépre koncentrálj, jó? Akkor nagyon durva. Nagyon faszán néz ki, gyerek. Mateusz. Ja. Semmi, hirtelen manőver. Így szépen emelkedünk 500 méterig, jó? Hú, szitja, közel vagy. Igen. Toxic Jó, vagy? Nem lesz gond. Rambo, Nyugi, jó lesz ez, nyugi. Hát te sokám, hogyha lemaradtál most... Ahhoz mit képest, mondjad? hogy Ez megér egy fényképet. legvégén voltam, közepén vagyok már. Én is. Nem tudom, hogy csináltam mondjuk, 100%-on meg nem is repelek. Aki úgy érzi, mondom, azt szépen visszaveszi a Tele vepet. vagyok bombával. Ó, vacsó. Mit csináltál? Valaki odaverte magát. Take-off-on volt legalább a flaps? Hogy füstöl? De mint a nagy égetés. Tényleg Ha mekkora gáz, füstjük van. gyorsan gyere be, baszki, mert el fog menni a játék. Van még több. Valaki Van még PZ, ott Green. PZ, nyugi. Ja, tényleg Ja, ott jó, vannak, oké. jó. Hú, Ott van Szóbel bácsi is. jó, Jó, megértem. akkor figyelem. Elértük az 500 métert. Nem mindenki dragul azért. Jó, én csak Hát tudom. itt még 370. Ne jöjjek én inkább ütekkel. Figyeljetek, Toxic, levettem a vepet. Jó? Hát én Készülj, el hogy is a web nélkül mentem, Jó. szóval... És Vagyis web nélkül mentem. tele vagyok Mindenki- bombával. mindenki zárkozzon, jó? 500 méter környékén kiszintezem. Leveszem Toxic 80 vagy 90, 85%-ra, jó? Hol? Teljesítmény. 200, be fogom nőni 200, 500-nál Nem szép. megyek neked, Gyugi. 260 IAS-re. Fordulnunk is kell ám, majd készüljetek, az is egy manőver lesz. Jó. 500-nál szint, dragó. Igen, 500, igen. hát így körülbelül én is Hát most jó, 520 persze. vagyok. Hát jó. Nem halál pontosan, de azért legyen meg. Gyerekek, de várom, hogy megcsináljuk ezt Én Mateuszra B-17-esekkel. vadászok. Haha, jó vicc. Hát amúgy henk kell Hát nagyon neki kemény lenne a megcsinálni. Henk Nem, ez B-17-esekkel, mert ezek egy B-17-ek kicsivel nagyobbak, mint ezek. Jó, figyeljetek, mert fordulásba fogunk kezdeni, egy nagyon lassú ívbe, és az előtte lévőt kell lekövessed, jó? Tehát egy nagyon lusta bal kanyart fogunk venni. Ki Jó? van előttem, várj. Az előtted lévőt figyeld, és akkor én elkezdem a kanyarodást balra, egy egészen lassú ívbe, jó? Elkezdem a fordulót. Ezt kell lekövetni. Akkor szépen visszafordulunk. Na, mindenki egyszerre fordul. Nem egyszerre, tehát az előtted lévőt kell elkövesd, mert ha egyszerre fordulsz, a nagy hosszúság miatt akkor keveredés lesz. Úgy kell forduljunk, mintha egy kígyó lennénk. Szóval most nem tudok, már elengedem az egedet, akkor nekik megyek. Nem szabad elengedni. User joined your Én channel. szavaztok. Bravo, majd Halló, pillanat erejéig egy kis lehetőséget beszédre. Hát figyelj, épp egy formációt próbálunk fölvenni. Körülbelül 25-en bombázóval. Nem Ja, alak- hogy minden, aki itt van, az mindenki játszik veletek? Igen, Aha. igen, repülünk. Jó, akkor nem Kijön csábítok el felettem, senkit vigyázz, BF3-azni. Szitja, vedd vissza a motort. Nem mentünk kicsit túl balra, dragó? Nem, megyünk a város felé.
Ja, Átfelé városok? megyünk, igen. Jó van. Persze, Igen. nem majd idére megyünk. Nem bombázok, toxic kinyomjuk a városokat. repterünket, rögtön vége lesz a csatának. Tényleg. Na hát ott Itt fölemelkedtem magasra, de nem baj. Most a fordulás még. Te Némó, nagyon le kocintottál, Láttam, vagy? ne izguljál, megoldom, jó? Jó, én Fölment a vérnyomás, befejeztem jó? a fordulást, jó? 232, 8, kb. 250 IOS-sel fogok menni. Ha vége van a kötelékrepüléseteknek, és valaki szeretne BF3-azni, akkor keressenem ez is. Oké. Jó? Sziasztok, jó repülés! Ja. Hello, hello! Hello. Befele kis Jó, full egyenesen bomba megyünk, és le fogjuk bombázni a várost, jó? Zárkóz az előtted lévőhöz, próbálj minél közelebb menni, tehát a lényeg a kötelék, minél zártabb legyen. Aki vadászgéppel van, ott jössz U88-as Ez vadászgép? Nem vadászgép, de mindegy. Légy szíves, repülj már ezt fölöttünk, hogy a replaybe majd lehessen egy olyan képet venni, amikor... Oké. Mikor menjek? Hát jöhetsz már most is akár, de lehetőleg azért ne gyere 1 kilométernél nagyon közelebb, mert le lesz előre. Ha már itt van Vance is, ja, itt van Ő meg Vance velünk. K4-essel, akkor Vance rögtön Ő velünk van. Ja, jó, nem oké. baj, hát csak a nézet a lényeg. Van, gyere ide, Mateusz meg közém, hallod? Ott van Várjatok, elég ott jó. én vagyok. Legalábbis Mateusz meg Wolfram között egy pár méterrel hátrébb. Kurva jó, hogy láttok, mert én még nem láttam titeket. Akkor Nem, menjünk de el, úgyis elmész. 260 iOS-sel megyek 80%-a. Ott van az. Hát kellett volna. Ugyanaz. Egyáltalán nem. nem ugyanaz. Miért kéne átmászni, hogy ugyanaz, akkor Az hülyeség SP-t lenne az átmászni. másokat, mint az IAS. Csak akkor most vezényelni, hogy mindenki lője a K4-et. Köszi. Össze lenne a fél bandom. Vesszenek a messzert. Óvatosan ülnék. Nem együttközünk, hanem muszáj. Én beléd megyek most, Mateusz. A segbe is jó van. Füstöt hanyagoljuk, jó? Ja, Vigyázz Wolfram, alattad vagyok. Semmi izé, Oké. füstölés. Nem cigarettázunk ugyebár. Te legalábbis. Na látod. Tétek róla kérdet. 650 a magasság. Ekkora felhőnyi bombázót nehéz lenne nem észrevenni, pedig szóba. Hát kurvára nem látlak titeket. 10 kilométerről átlak titeket. Jaj, tőle egy Immort nyugatra vagyunk. készülj. Közeledek Nagyon- hozzád. Szárazföld közepe felől jövünk. Négy kilométerre vagy tőlünk. 4 Hittem, hogy a kilométerre. parton jöttök. Nem. Kibaszott nagy felhőt látok. Na. Jó, bocsánat. Helyes. Na, tévében vagyunk, hanem vetitek volna észre. Szóbel nézze balra. Valaki előtt túlságosan siet. Látlak. Hát ez egy Dragó a Maestro. Nem, meg K4-es van előtt, hát itt röpül az izé. Lőjétek a Te kánit. szépet vagy. Jaja. Lőjétek le! Itt Number van, azért vigyázzál meg ehhez közel. Igen. 7 Közel, hallod, gyere közel, nézzük meg, hogy mit produkálnak a gunnerek. Hallod. Jó van. De Egyenesen, álltak közénk itt, teljesen senki álltak. ne üljön gunnerbe, csak az AI-kat üljenek. De oldalról össze, akkor béké hagynak. Hát van Felülről kitérítesség gyere. valamennyi. Figyeljetek, hogyha beértek a város fölé, akkor szép lesz szőnyegbombázás, jó? Oké. Előértek, nem mert videózik. Szép lassan dobjátok a bombákat, jó? Ne így, mint a izé. Először az első dobják ki a bombákat, utána folyamatosan utána lőjük. Kiáltalál engem? Túl közel jöttél. Áfelé? Number van, Megyünk közel jöttél. Áfelé bombázom. Aki általál engem? Kerüld a hirtelen manővert, ne ülj be üljél gunnerbe. Nem, Figyelj a number van, közel repülésre. van, azért van. Szép lassan mehet a szőnyegbombázás, jó? Én már város fölött én elkezdem. Én is. Hopp, valaki általált. Lő a gun. Én voltam. Jó, De figyelj a repülésre, Valaki jó? bombázta. Változtassa a repülési útvonalon. Jó. Aztán. Csúny napban ugye lebombázunk, hanem ugyehez. Nem is hallom a hangot, bázeg, csak hogy valami szól. Azt, hogy... Mennyi hátra romboló, jó Úristen. Isten. Ugye menni akarunk még egy kört.
Az már Hesszázt Vigyázz, Toxic, mondtam maradj a repülőbe. Repülőben voltam. De ne csináljál keresztmanővereket. Jó, csak elveszítettem a... Marci, óvatosan fölöttem vagyok. Figyelj, hogyha beálltál egy kötelékbe, elvileg meg sem mozdíthatod a gépet. Ja. Hoppá, hogy figyeld. Jó. Azt a mitka. Ebből én is majdnem kaptam. Maradj, tartsátok a köteléket, jó? Mert vissza fogunk fordulni és le kell bombázzuk a repteret, jó? B-t. Itt kell nyomjuk. Jó? De újra tölt nektek a bomba? Vagy? Persze, újra már letöltött. Jaj. Aha. Na most csapok én rátok. Gyere, Pézi, rám gyere. Hallod? Gyere. Pézi, nem lőhetsz le senkit. Nem lövök le senkit, csak mellé lövök. Gyere ide, Pézi, rám, hundatkor, gyere. Egymást betaláljuk a keresztülbe. Elvileg az AI nem találhatja el a saját bombázót. A Spitfire-rel nem repülnék ennyire közel hozzánk. Jó, figyelem a bombázóknak, fordulásra készülj. Jobb, egy nagyon lass át, várjatok, még röpülni kell. 100%-on vagy? Én 263 IAS. Jó, 250-en zsír. Én ezt a sebességet már mint tartom teljesítmény. már nagyon régóta. Gyalátosodottam. Látszódjelenes aladés. Isten milyen tűzi játék van. Behiteltelek, nem arra. Ugye, ezt tudod? Piros a motor. Amúgy valaki... Hopp, egy kritikát kaptál tőlem. Piros előtte a szányomat valaki. Jó szány. Nehogy meghalljon az összes AI. Az igen. Aki meghallja, hogy jöjjön be másik gépről. Már elég kevés. Vigyázz, ma mész! Ne csinálj hirtelen manővert senki. Óvatosan. Jó? Tehát aki bombázóba ül, az ne úgy viselkedjen, mint egy vadászgép. Mennyivel mentek? 263 IAS-sel megyek körülbelül 10 percre. Nekem 83%-os motor teljesítményem van, tehát elvileg mindenkinek tudni kell. Valaki állítsa már a ilyet. Átlettük egyet. Adragó, forduló. Immor, maradj, Immor. Mivel hogy csak lassú ívbe tudunk fordulni, ezért nem akarom azt, hogy rossz szögből, tehát hogy hamar visszafordulunk, de most megkezdjük, jó? Tehát készüljetek egy lassú éves, Mi van? Az nice. What the hell? Szépen ég. Legalább látszik, hogy valamit lelőtek. Fucsi, mennyivel? Várjál, téged még elkaplak, ne zuhanj. Fucsi. A végén lőjetek már le pár embert. Mennyivel még? Attól, hogy Tomka felém jött és nem láttam. Köszi. Pedig kibaszott egyenesen mentem. Csöndet kérek, jobb kanyar fog következni, lassú ívbe. Nagyon figyeljetek, jó? Igen. Nem akarok több kerest, jó? Szép lassú, jobb kanyar. Ajj, Captain. Szép le. A másik jó. A másik van. Nem is akarom elhinni. Nem, egyenesbe, mindenki egyenesbe, maradj egyenesbe. Szépen gondoltál volna rá. Igen, ja. Szépen maradj egyenesbe. Szép lesz, hányat fog összekeresseltetni a gép? Nem fog összekeresseltetni. Kíváncsi leszek, mi káosz lesz ebből. Nem, maradj, semmi fordulást. Maradjatok ujjai vagy. IAS az sok. Lassítsak. 263-mal röpülök 20 percet. Akkor kell már nekem nyomni fel. Tomka, te veszélyes vagy, hallod? Maradj szépen egyenes. Csak lyukas vagyok. Van ennyire? Nem tehetek, alig akarom. Kezdődik. Pont, nagyon jó. Rád a irányba. Nagyon jó. Hát akkor nem is kell csinálni semmit. Hát ez pont jó. Így csinálták az életben is. Nyilván. Emelkedik le egy kicsit szélére. Tóka, óvatosan az a madeveredésem, mert tök közveszélyes, hogy mindenkire, mint magad is. Most én ez a szárnyom nem mozgattam, nagyon neki menjek. De mit mindenki rajtam van, mit csináljon? Hát de most ne kap, hogy egyszerűen... Foxconn, vedd vissza egy picit a motor. Aki előrefelé figyeljék, jó? Ennyi. Hát előre, de hátulról kaptak el, az a baj. Egy komment egy M262-vel, milyen képzavar.
De Némót becélzom, és Némót nem hagyom. Add be. Lenne látványos, hogyha pár gépet le is lőnek Nem közül. szándékos lövés. Hát, lehet. Majd a végén. Szerintem a bombázás után. Itt lőttek. De azt nekem kéne, nem? Jól néz ki, hogy mivel azok csapni egy komet, vagy? rajban az égőgép. Szűk már szép azért kometet. Mit hallottunk, figyelj! Szia, Komet! Így adott kapon, én is adtam neki. Történelmileg nem túl hiteles, hogy egy Comet támadja a U-88-asat. Hát de akkor ez pont ez benne a replay-ben, már nem azért. Nem igazán jó. A Cometes 262-es. A nézzük, mit bír a K-mester. Teljes zavar. Ne lőj le, bazzul. Hogy beszélsz? De tévében van gyereknek, hagyjuk már be azt a káromkodást. Na. Kösz. Igen, meg elég sokan nézik. Nem, 12 néző van. Köszönjük a nézést. Csak Ez a beszélünk 12 néző, Cometet. az 12 tag lehet. Csak le van állítva A neki. bombát úgy szórjátok majd, hogy igaz, hogy keresztbe megyünk a reptére, de lehetőleg a kifutóra dobjátok, jó? Igen, a nagy, akinél van nagy, az pont a kifutók között Nekem van próbálja. 250-es. De akkor Fitty, vigyázz! vigyázz! Nezik konsul azt nekem, hogy látni fogom, hogy potyognak a Fordulok. bombát. Jó, meg vagyok. Te is? Én is. Jó, király. Jó. Picit húzzunk rá itt hátul a hátsó bolyba. Jó, vigyázz, mert majd én itt alattatok vagyok. Itt lőjek ki. Ha te is óvatosan azért fordulj. És Comet hogy vadul? Hát pont elütötted az egyiket, hallod? Törnél le magát. Előtt szét. Kamikaze. A poén, hogy eltalált valaki. Ilyen lyukak vannak a gépemen. Hát ha valakit elvesztünk, tök jól néznek ki. Az jó lenne. Ez csak Ezt az, a hogy videót- nem én lőttelek. Ezt a videót amúgy mi vissza tudjuk valahogy nézni? Persze, save replay. Eldobtátok már az összes bombát? Nem, újra tárad a bombát. Jobb motor fekete. Engem is kinkapom az összes. Vagy ha Nagyon helyes. Láttam, vissza is vettem a gázt. Kifutóra. Szóljátok. Kifutóra dobjátok. Oké. Ide kell erre, ugye? Dragunov kioldott. Csaphatok rá, ami bombázat a repteret? De bemegyek vele. Húha. Fia, hogy darálom az életet, figyelj, ennyi volt. Fele bomba sem, még a fele bomba még oda kell. Nagyon jó. De Comet csak, figyelj! Lőhettek, most már lőhettek. Igen, megnyerjük a csatát. Igen, támadj, ne rembeljél, dehogy is. Nyertétek a csatát. Nagyon jó volt ez. Tomka, te most meghal.